Életmentő szülők. Mit tegyünk, amíg megérkezik a gyermekrohamkocsi? Legtöbbször enyhe betegség kísérő tünete, de jelezhet életveszélyes kórképet is. A heveny hasfájás az egyik leggyakrabban előforduló panasz gyerekkorban. Legtöbbször enyhe hétköznapi gyomor-bélrendszeri betegségek tünete, de gyakran megjelenik egyéb banális kórképek kísérő jelenségeként is. Ugyanakkor bár ritkán súlyos betegséget is jelezhet, mely sürgős sebészi beavatkozást igényel. A szülőknek gyakran okoz nehézséget és fejtörést, hogy eldöntsék, mikor forduljanak orvoshoz, és mennyire sürgősen. Bár univerzális tanácsot nem lehet adni, a gyermek életkora, a fájdalom jellege, erőssége és időtartama, a hasfájást kísérő tünetek és a gyermek általános állapotának értékelése legtöbbször segít abban, hogy a sürgős sebészeti teendőt igénylő állapotokat gyorsan és hatékonyan felismerd. A hasi fájdalom leggyakoribb okai. Időről időre visszatérő enyhe, egyéb súlyos tünet nélkül jelentkező hasfájást, számos krónikus betegség, például táplálási, táplálkozási problémák, felszívódási zavarok, ételallergia, székrekedés, lelki problémák okozhatnak. Ilyen esetben komplex kivizsgálásra van szükség, melynek megszervezésében a házi gyermekorvos tud segíteni. Az alábbiakban csak néhány olyan gyakori kórkép jellegzetességeit említjük, ahol a hasi fájdalom új keletű, és ezért felmerülhet sürgős segítségkérés szükségessége. A heveny hasfájást okozó kórképek száma szinte végtelen, többségük enyhe panaszokat okoz, és gyorsan tüneti kezelés mellett szűnik. A te elsődleges feladatod, hogy felismerd azokat a ritkán fellépő veszélyeztető állapotokat, ahol sürgős orvosi beavatkozás lehet szükséges. A vakbélgyulladás jellemzően 1-2 nap alatt folyamatosan romló panaszokkal, sokszor hőemelkedéssel, hányással jelentkezik. Jellemző, hogy a fájdalom kezdetben köldök körüli, mely aztán a jobb alhas felé vándorol. Szinte minden hétköznapi felső légúti vírusfertőzés járhat hasfájással. A fájdalom ilyenkor általában enyhe, és egyéb veszélyeztető tünet nem kíséri. Fertőzés eredetű hányással és hasmenéssel járó vírusos gyomor-bélhurut esetén a hasfájás sokszor kínzó, görcsös. Jellemző, hogy az élénk bélmozgásokat sokszor szabad füllel is hallani lehet. Gyomorrontás, ételmérgezés esetén a többnyire gyomortáji fájdalmat a rossz közérzet, émelygés, hányinger kíséri. Jellemző lehet, hogy a hányás jelentős megkönnyebbülést hoz. Hasi panaszt okoz a lágyéksérv kizáródása is. A lágyékban megjelenő fájdalmas duzzanat hívhatja fel rá a figyelmet. A herecsavarodás szintén hasba sugárzó fájdalommal járhat, féloldali, igen fájdalmas hereduzzanatot okozva. Lányoknál hasonlóan hirtelen kezdetű, nem szűnő, éles, görcsös alhasi fájdalmat okozhat a petefészek megcsavarodása is, melyet hányás is kísérhet. Ilyen panaszok esetén kamaszoknál a méhen kívüli terhesség lehetősége is felmerülhet. A menstruációs fájdalom is kínzó tud lenni, de a fájdalom jellemzően nem hirtelen kezdetű, a fentieknél enyhébb és könnyebben csillapítható. Baktériumok okozta tüdőgyulladásnál is gyakran hasfájást panaszolnak a gyerekek. Jellemző ilyenkor a napokig tartó magasláz és a légúti tünetek. Húgyúti fertőzések és bármilyen eredetű vizelet elakadás mindig a vizeléssel összefüggésben okozza a fájdalmat. A Streptococcus baktérium okozta torokgyulladást és a skarlátot is gyakran kíséri erős, de jellegtelen hasi fájdalom, akár nem epés hányással. Stresszre is gyakran hasfájással reagálnak a gyermekek. Ilyenkor jellemző, hogy a fájdalomcsillapítók nem vagy csak alig használnak, ugyanakkor egyéb kézzel fogható tünet nem kíséri, és a gyermeket nem ébreszti fel az alvásból a fájdalom. Pszichés megterhelés, iskolai problémák, családon belüli konfliktusok állhatnak a háttérben. Hogyan ismert fel a hasi fájdalmat? Nagyobb gyermekek esetén rákérdezve a panaszok jellegére, időtartamára és az egyéb tünetekre következtetni tudsz a lehetséges okokra és az állapot súlyosságára. Azonban a hasi fájdalmat objektivizálni nagyon nehéz. Sok múlik azon, hogy a gyermeket hogyan éli azt meg. A gyermekek gyakran a banális hasfájást is elviselhetetlennek tartják, más esetben viszont az egyértelműen súlyos állapotot kísérő fájdalmat is hősiesen tűrik. Mindezek miatt a segítségkérésről ne a fájdalom nagysága, hanem gyermeked állapota és a társuló tünetek alapján dönts. A gyermekek hajlamosak hasi fájdalomként említeni a nemi szervekből eredő, esetlegesen a hasba sugárzó fájdalmat is. Ne felejtsd el megnézni, hogy nincs-e fájdalmas duzzanat
szárat a lágyékhajlatban vagy a herezacskóban. Mit tegyél hasi fájdalom esetén? Ha a gyermeked hasfájást panaszol, vagy rajta hasfájás jeleit észleled, akkor a következők szerint járj el. Maradj nyugodt és nyugtasd meg a gyermekedet. Fektesd le, hagyd, hogy a számára a legkényelmesebb pozíciót vegye fel. Simogasd, óvatosan masszírozd meg a hasát. Ha a nem síró gyermek hasa puha, jelentős fájdalom nélkül be tudod nyomni, akkor azonnali orvosi beavatkozásra biztosan nincs szükség. Mérd fel az állapotát, kérdezz rá egyéb panaszokra, keres egyéb tüneteket, például láz, kiütés. Ha a fájdalom erős, csillapítsd paracetamol vagy ibuprofen hatóanyagú fájdalomcsillapítóval. Gondoskodj róla, hogy a gyermeked inni tudjon, ha szeretne. Az evést semmiképpen se erőltesd. Figyeld a gyermekedet néhány órán át. Figyeld a fájdalom alakulását, jellegét és a hozzá társuló tüneteket, például hasmenés, hányás, és dönts az alábbiak szerint arról, hogy szükséges-e sürgős orvosi vizsgálat. Bizonytalanság esetén kérj telefonon segítséget a házi gyermekorvostól vagy a gyermekügyelettől. Sürgős orvosi vizsgálat akkor szükséges, ha gyermekednél a következőket tapasztalod. A hasfájás erős és nem csillapodik néhány óra alatt sem, vagy ha egyre rosszabbodik, és gyermeked nem tud elaludni, vagy a fájdalom álmából felébreszti. Görcsös, kifejezett fájdalom, amely periódikusan ismétlődik. Abban az esetben is fordulj orvoshoz, ha a gyermeked hasát tompa ütés érte, és a fájdalom nem szűnik meg néhány percen belül. Vagy akkor, ha a hasfájás mellett magas, 38 fok feletti lázat és vagy kiütést észlelsz. Mindenképpen keresd fel szakembert, ha a fájdalom mindig egy helyre lokalizálódik, nem szűnik gyorsan, vagy folyamatosan rosszabbodik. De abban az esetben is, ha a gyermeked kifejezetten sápadt, elesett állapotú vagy aluszékony. Azonnali vizsgálat szükséges akkor, ha a hasfájás mellett többször ismétlődő hányás, hasmenés lép fel, és esély van arra, hogy gyermeked kiszárad, vagy ha epés, illetve véres hányása jelentkezik. Kérd orvos segítségét, ha a gyermek széklete véres vagy fekete, illetve ha kifejezett haspuffadást tapasztalsz. Feltétlenül menj orvoshoz gyermekeddel, ha duzzanatot észlelsz a hasában, a lágyékhajlatában vagy fiúknál a herezacskóban. Lányoknál pedig abban az esetben fordulj szakemberhez, ha heves alhasi fájdalomra panaszkodik, mely fájdalomcsillapításra nem vagy alig reagál, különösen ha kifejezett nyomásérzékenység is kíséri. Azonnali vizsgálat szükséges akkor is, ha gyermeked nem tud vizeletet üríteni, vagy vizeléskor erős fájdalmat panaszol. És minden esetben fordulj orvoshoz, ha bizonytalan vagy a panaszok, tünetek megítélésében, és gyermeked állapotát nyugtalanítónak találod. Mentőt elsősorban a következő esetekben hívj. Gyermeked hasát tompa ütés érte, a fájdalom nem szűnik meg néhány percen belül, és a gyermeked állapota rosszabbodik, szédül, gyenge vagy feltűnően sápadt. Indokolt lehet a sürgős segítség, ha a gyermeked nagyon elesett, aluszékony, zavart vagy ébreszthetetlen. Mindenképpen hívd a mentőt, ha a gyermekednél csillapíthatatlan és tűrhetetlen hasi fájdalmat észlelsz, vagy ha a hasi fájdalom mellett kifejezett nehéz légzést tapasztalsz. 10 éves gyermekemet súlyos hasi fájdalom miatt gyermeksürgősségi ellátóhelyre tervezem vinni. Mi várható ilyen esetben? A gyermekkori heveny, erős hasfájás klasszikusan nem az a kórkép, melynek megoldását a mentőtől vagy akár háziorvosi ügyelettől várhatod. Az esetek nagy részében az orvosnak is csak a gyermek néhány órás vagy akár 1-2 napos megfigyelése, esetleg képalkotó és laborvizsgálat segít kizárni vagy megerősíteni a súlyos sebészi kezelést indokló betegséget. Ezért, ha gyermekednél a fenti tünetek, panaszok valamelyikét észleled, akkor vidd olyan gyermeksürgősségi ellátóhelyre, ahol aktuálisan gyermeksebészeti ellátást is tudnak nyújtani. Ha a gyermeked állapota alapján úgy döntesz, hogy sürgős orvosi vizsgálat szükséges, akkor utána már ne adj neki enni és inni addig, amíg ez meg nem történik. Pest megyében lakunk gyermekemmel. Hogyan tudom megtalálni az aktuális gyermeksebészeti ügyeletet? Pest megyében az aktuális gyermeksebészeti
gyermeksebészeti ügyeletek megtalálásában a www.gyermeksos.hu weboldal lehet a segítségedre. Ha tanácstalan vagy, hogy milyen sürgősen és hova kell fordulnod, inkább konzultálj telefonon a házi gyermekorvossal, gyermekügyelettel, vagy a legközelebbi kórház sürgőségi gyermekellátást végző osztályával. Készült a Szent Márton Gyermekmentő Szolgálat közhasznú alapítvány megbízásából. Kérjük, adója 1%-ának felajánlásával segítse munkánkat. Az oktatófilm sorozatot támogatta a Magyar Fejlesztési Bank.